a terméktervezésben az a nagyon jó, hogyha az a megfelelő ügyfél és a megfelelő terméktervező egymásra találnak, hogy van idő nagyon hosszú elemzés után időtálló és tökéletes válaszokat adni formailag. Ami fontos az, hogy a formatervező képes legyen kiengedni a kezéből, még a formaképzésnek is bizonyos pontjait, hogyha azt a csapat többi tagjának a tapasztalatai indokoltá teszik. Egy jó forma, egy jó dizájn, a megfelelő színek alkalmazása, ez mind növeli a berendezés piaci értékét, ami ténylegesen a formatervezés jelentőségét kiemeli. Az, hogy ez a formatervezés szervesen bekapcsolódik a termékfejlesztésbe. Tehát régen ugye úgy terveztünk, hogy kitalálták a mechanikusok, hogy milyen funkciókra van szükség, majd amikor elkészült, utána fölöltöztettük a berendezést egy valamilyen burkolattal, amit éppen rá lehetett szerelni. Most fordítva történik, először a formatervező megtervezi számítógépen az elképzelést, hogy milyen lesz, majd ennek felhasználásával az elektronikus tervezők, a mechanikus tervezők már eleve a berendezés funkcionalitását beletervezik a formába. Ezzel nagy mértékben le tudtuk rövidíteni a fejlesztés idejét, és így gyorsabb átfutást tudunk a termékeinknek biztosítani. Igen, a dizájnnak nagyon sok definíciója született már az elmúlt jó pár évtizedben. Én valahogy egy ilyen rövid mondatba úgy szoktam fordítani, hogy egy ilyen nagyon jó probléma megoldás a dizájn. Egy ilyen rendszer szemléletű tervezés is maga dizájnnak tekinthető. Jelentős szerepet tud játszani az a fajta dizájn szemlélet, amit mondjuk egy tervezőcsapat, most nem csak magyar, de bármilyen tervezőcsapat így bele tud integrálni egy ilyen fejlesztési folyamatban. Ami még nagyon fontos szerintem így a vizuális kommunikáció és az identitás szempontjából, az az, hogy tulajdonképpen abba különbözik a többi iparművészeti területtől a vizuális kommunikáció, hogy a legtöbb helyre ez az információ jut el egy cégről, helyszínről. Ez biztos, hogy jó egy cégnek például, hogyha azáltal, hogy mondjuk az arculati megjelenési munka mondjuk sikereket könyvel el, akkor szó van róla. Ilyen szempontból egyébként a formatervezési díj az pont az elismerés, ami egy nívót is ad, nem csak a díjazottaknak, hanem az egész szakmának, hogy ezzel foglalkoznak, beszélnek róla. Ebben van egy szint, amit meg lehet, vagy meg kéne ütni. És hát a megrendelőnek is jól esik, amikor kitesz egy táblát a design hoteljében, hogy hát tessék, itt díjazták az arculatunkat is, hogy mellás lett, tehát nem akárhol ül az a valaki. Úgyhogy ez mindenképp előnyös. Minden termék úgymond a tervező gyermeke, és nyilván minél több készül, annál nagyobb elismerés. Az a gyerek, amelyiknek minden meg van engedve, az sosem fogja értékelni azt, amit elérhet. Úgyhogy igazából a termékeknél is úgy van, hogy nyilván bármit meg lehet csinálni, csak észszerű keretek között. A szállodánkban a dizájn mindenképpen hozzáadott értéket képvisel. Ez tette lehetővé, hogy belépjünk egy szállodaláncba, aminek nagyon különleges klientúrája van. Nagyon erős a verseny a budapesti szállodai piacon. Mindenképpen különlegesnek kell ahhoz lenni, hogy profitot tudjunk termelni. Nálunk ez a hozzáadott érték, a dizájn, amivel ki tudunk tűnni a többi szálloda közül. Az Európa-bajnokságon odajött egy ember, hogy így elkezdte így közelről így nézegetni, hogy mi az már. Hát azért a nagy cégek lánctányérjaival, meg agyaival szoktak menni a külföldi versenyzők, szóval nem ilyen kis szériás modellel. Ennek a kis szériának, vagy az itthoni gyártásnak megvan talán az az előnye, hogy könnyen tudunk alkalmazkodni mondjuk ugye a piac igényeihez, az új trendekhez. Bizonyos értelemben együtt fejlődünk, hiszen a londoni olimpiára készül, és bizonyos értelemben én is azt szeretném, hogy fokozatosan minél jobb terméket előállítani, és hát miért ne lehetne egy jobb alkatrészekkel felszerelt kerékpárral indulni az olimpián. Nagyon kevés gyártócég van Magyarországon, akik valamit előállítanak. Nagyon sokszor találkozunk azzal, hogy eljönnek ide a bemutató termékbe egy tárgyalásra, egy termékbemutató kapcsán potenciális partnerek, és itt vannak már egy órája, amikor úgy kezd leesni nekik, hogy ez magyar termék. Mert belépnek ide és nem is gondolják, hogy ez nem valamilyen külföldi gyártmány, amit itt forgalmazunk.
ezen termékpalettának a létrejöttében ez kulcskérdés volt, hogy ez a design így módon épüljön bele és a formatervezésre. Mondhatnánk, hogy anélkül nem jött volna létre. A vasszcipő esetében különösen nagyon meghatározó a formatervezés. Itt olyan cipők készülnek, amik 20 évre szólnak, vagy talán tovább is, tehát életre való cipők. Nálunk a katalógus az egyetlen információs, ismeretterjesztő és propagációs közvetítő. Még komolyabb súllyal esett alatba, hogy akkor ez egy olyan katalógusban jelenjen meg, ahol olyan rendszerben van összefogva, ami ezt a formatervezést ezt hűen tükrözi.